pontosan a színpad közepére rám. Ej, olyan lomhán mozdulsz, mint egy mondatónyó, hogy válj rá ki mind a két szemelet a halló! Súhattam a utca! Hát akkor olyan így látszom ki a lóla! Tegyel hímsze, bátyám! A sámolj mögé! Igaz, ami igaz? Nem könnyű portéka. Hé! Hey, Ruzsida néni! Ide csak seréne! Kancsót és csuprokat szerezzem be, kérem! Kancsót és csuprokat? Ugye honnan vennék? Jaj, néném asszony, ne hagyja a szendét! A Laci konyháról lopja el, de tüstént, hagyja ott zálogba! Tartékpipám füstjét! Zsocska, ide hallgass! Mi kéne, ha volna? Fából való sajtár, vagy kicsiny bordócska? Fából való sajtár. Észnél van kegyelme? Utána a szoknyám alatt sajtárokat rejtek! Jaj, hát bárki kölcsön adja ki tehenet árul. Ennyit megtagadni, ki tudna e szép lánytól? De te még mindig itt vagy? Megyek maga hajcsár! Feltállj óra múlva, itt lesz az a sajtár! Feltállj óra múlva, itt legyen azonnal! Ej, te nehéz bánni a szép leányokkal. De mi kellene még? Mi? Felné vagy egy asztal? Igaza van, bátyám. Bár ez nem végasztal, mert hogy az igazára bajosan pakolhat majd Zsuzska a darabban kancsolt a borna. Honnan vegyünk asztalt? Jaj, szentséges Isten! Azért vagyok én itt, hogy eszembe segítsen. Hogy gondolja? Szóljon! Egyszerű ez pajtás. A mózsirópokróca lesz itt a megoldás. Haj, a mózsirópokróca már hogy lehetne asztalt? Te megőrült! Hát nem csak az agarakkal! A tenger piszoktól az a durva kelme, olyan kemény, mint a bükkfadeszka lenne. Négy kisebb fatuskót teszünk majd alája, ez a négy tuskó lesz, asztalunk négy lába. Bölcs beszéd, bevallom. Jól van, szent a véte. Mózsi! Bocsatam, gondolunk, mi a hangrózat kéne? Öt vajat! Kiszállj! Ó, de áldottan! Várok parancsára! Hely! Ez berúgott csúnyán! Hol a... Hol voltál, Ebatta? A játékhoz szükséges kellékért mentem. Kellékekért siettél, na persze! Majd adok én neked játékokhoz szükséges csattaró kelléket! Ne tenne! Az ember lejárja a lábát! Arra nem gondol, hogy... Hogy voltál a kubában? A kubádba kell, de nem merítse állok. Na, erőj! Most akkor be! Így nem lehet gyászolni. Jaj! Na! Végre megvan minden. Rendezzük el gyorsan, aztán elkezdhetjük játékunkat jobban. Publikum van én már. Őha! Mennyi ember! De kívülj, hát gyorsan készekedni nem kell! Nemes lesz, Vince.
és Ruzsina a lánya, kinek pécskéjét szorítja a párta. Zsuska! A szolgálót alakítja itten. Dolga az lesz, hogy borhozzon, és terítsen. És... Bazi! Mózsi a lócsiszár lesz, szerepe szerint ő. Kezdődött a játék is. Nevetés fagasszon, a darabunk címe! A lónapvér menyasszony! Szinte porzik. Kifáradt a torkam! Fogj el csuporti! Kerül bele Nebris, kerül nem sokára. Halálában Zsuska! Végre van a lára!
én is neked húgom. Nos, de, ihatnám már végre? Végre valahára? Csamunk a borhűtse! Isten hozta kendet! Hát... Egészségünkre! Ez a piros nektár bölcsességet hozzánk? Halljuk át, öcsém uram! Mi szélhozta hozzánk? A portékát jöttem megkusztálni. Mondja, hogy hívják a kedvest? A kedvest? A tromba az inkább. Nem kedves. Manci névre hallgat. Manci. Izmos. Egészséges. Nagy fogai vannak. Miska lovászom többször megkefélte. Jó dolgos a Miska. 10 aranya bére. Még az alsát is megvakarta néha, hogy kedvére legyen Kemnek a portéka. Micsoda? A Miska megkefélte Mancit. Kun tűzi belőlem, bátyám, vagy haragszik? Mely haragudnék? Hát magam sem voltam rest. Volt, amikor saját kezemmel gondoztam a kedvest. Mikor a Miska nagyon be volt rúgva, elbizony rám maradt a munka. És idézem a régi kocsisok csapatját. A Mancit mindjárt szívesen vakarták. Öldög és gyalázat, így feltelmességet. Legalább templomba járó, jámbor lélek. Mit keresne ottan? Bár egy alkalommal falunk lelkész árendába kérte, rávászott a hintap, s a templom szolgasegedelme mellett jön meg lovagolta! Elég! Ezer öldök, szava mint a méreg, hát hogy beszélhet ennyi istentelenséget? Ideje volna már, hogy valami szebbet is mondjan a Manciról. Hey, hát én nem értem, Kendet! Hát eddig is csak szépet mondtam róla. Mi papolja többet? Jó járású póka! Sokat bír. Most tapad vele! A francos! Jó, tesz majd az ostor, nyere! Mi van érdekes még? Semmi! Ha csak nem az, hogy múlt egyébben volt utoljára hasas! Hasas volt! A szörnyűség! Ja, persze! A Miska! Miket fecsek itt össze, ki a bort nem bírja? Ej, hát deréklegéről mit nem gondol még? Hát itt lakik nem messze a lépcei szomszéd. Az ő csődöre volt ludas a dologban. Csődöre? Ne folytassa! Szép munkadok, nyomban! Ezt éppen kiáltott. Szava, mint a szabja hasít a szélembe. A tulajdon apja. A kocsisok csapatja. Nem volt elég néki. Ebb, aki a lányát feleségül kéri. Lányom, lovamról beszéltem. Öcsém, uram, várjon Istenemre, kérem. Hey, veszett volna meg ki a deákságot szerzette hajdanán. Meg a katonaságot, mert én befellegzett a sok szép leánynak. Az eszes legények elmennek deáknak, az erős legények meg katonának mennek, öldöklő csatákba hírnevet szereznek. Csak az marad itthon, aki hitvány, meg múja, sok szép leányt megüti a muta. Régóta virul már fejemben a párta, de nem még, csak légy szállott a szírmára. Egy-két mesterlegény kértek ezen párszor, magát illendőnek hitte mind a jámbor. Még hogy én, mesterné? Nagyfarú és nyelves? Aki azt akarja, épp az már sosem lesz. Boroskancsot zúzok szét a fején nyomban. A leánykérésbe csúnyán belerokkan. Ám de egy deáknak szívem odaadnám. Oltár elé büszkén vonulnék a karján. Este pátyolgatnám. Reggel ébrezgetném. Attilát magam gombolnám be mellé,
raknék elébe salonnát, pohár bort. Nincsen asszony, aki boldogan ne nézne, hogy jó étvágyal füstükölget férje. De mit látok? Borazottan, borhát, amivel a bölcsek a torkukat locsolják. S ha bár nem ildomos fehér lépnek inni, meghúzom a kancsót, istenesen. Égni! Mondták kiskoromban, szomjad meggy el olcsad. Almával adozzál szikkad garatodnak. Ám, ahogy a portán cseperedtem lassan, megtanultam inni a bort hatalmasan. Ettől szaporodik melyemnek teje, hogy majd gyermekemnek nőjön faras feje. Bor nélkül emlék... Ne értse? Bor nélkül elméklek, lomhán fut a lova. Ostoba és tompa, kemény, mint a kova. Mit ér az a borra, mely üresen kom? Kántor is, ha borral megtelik, jobban dok. Szerelmes asszony csókja, bortól édes. Bizony, botar a fiózzanom meg férhez. Sűrűn a mindenségit! Ez aztán a vége. Hertószámra folyik az ital beléje. Ha közben nem lépek, még berúg az áldott, és nem venném szívemre, jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Isten hozta hozzánk! Ez biztosan a Deák lesz, akiről apám szólott. Ábrázata oly bölcs, akár a bogolynak. Szemében szerelmes tüzek imbolyog. Kerüljön már bejjebb! Foglalj a helyet! Kóstolj meg, Kendis, ezt a piros nektárt. A port, meggusztálni a portékát. Mondja, hány éves a vincsont? Hát micsoda goromba és illetlenül beszédez. Talán illedelmet nem tanult kelmed a messzi oskolában? Megkövetem szépen, szívén hordja sorsát, lám a portékának, hát megadom módját. Milyen névre hallgat a király nőstény? Kinek a színe, maga verőfény. Ez már illő beszéd. Ruzsina a neve. Itt jónak ugyan nem itt jó, de még nagy a neve. Lángra lobban, just is a kér, lángra lobban. Ha érzelek hozzá, kezes lesz legotta. Hát nekem ne lángoljon, csak bírja a hátot. És legyen engedelmes, ha hátára hágok. Barát, ne dobálj, amikor sarkantyúzom, mert az ostoromban lótáját elhúzom! Így gyalázatosság az egekig ért föl. Hát lehet így beszélni egy jó, tiszta lényről? Hát remélem, hogy tiszta. A lovász legénykék bizonnyal naponta többször jól megkefélték. És jól meg is vakarták. Fejétől hasáig. Olyan így a jámbor, miért a szem állít. Hogy milyen a jámbor, azt megtudja lenten. Ölben a kukatok osztozzanak, kenten. Ne bukis, ne szedek az ember. Csúfa tűzni én belőle, fruzsinából csúfot. Még hogy osztorodnál nótámat elhúzod, vagy én húzom el a nótádat, te szörnyke. Így most vagyok át, de egy védtelen hölgyre. Még hogy még John vagyok, és itt az is sok keféltek. Megemlegeted még az istentelenség! Szerintség, ez ő, ő személy, adjon be! Hát
szégyene, ellátom a baját. Ha én elhangálom, megnézzük ki magát. Ugassatok végre! Értem, várom! Úgy csalak az ástert belőlünk, bolondot! Senki sem az itten, aminek most látszik. Másik lett az egyik lett a másik. Én Deák uramat Laucsiszárnak vértem. És a Laucsiszár játszott a Deák mezében. Ugassatok végre! Nem hallanak. Ugassatok végre! Szétpakolom önket, szétpakolom mentet! Édesitám uram, e tündérre állszó az én arám, ugye? Ez csak a szolgálom. Nem emlékszel rája? Én hozta a bort be, mikor még a csizmádról verted még a port le. Hány a szúnyodottál? Csatakosan. Tépe. Ezen az mondnak válna a díszére. Ő az én lányom. Ő lesz a mákká. Csókoltát meg Fibor szinorcáját? Muszáj! Muszáj! Azt mondom! Hőszláj, csak is engem illet. Régen megfogadtam édes szüleimnek, hogy én csupán akkor házasodom, hogyha egy lány a szépségével letaszít a porba. Ha, nem is szépséggel, de bivajerővel. Anóta már többször húzta az a nő el. S mivel porig sújtott, fogadalmam állván, feleségül kérem, adja hozzám bátya. Hey, Mordi Zavatta! Kupeszken vagy kérő! Karcok engem ennek vagy feleség? Igaz, a lovájat jöttem ide én csak. Ám de hadd legyek a lovával most Csélcsap, s hadd vigyem a lányát, láthatja a Deáknak. A szolgáló tetszik, csöncs a lánynak, fénye! Vetői társak, bendülnek egy húron, mit szólsz hozzá, Deák uram? Hát, belenyugszom. A sors akarata szerint legyen úgy, hogy Rusina. Rusina, hozzám én a Laucsiszár úrhoz, én hozzám meg jöjjön a tündéri lányka. Én bíz, azt se bánom, ha nincsen, hozom el. Így lopják az időt, órákig vitázván. Hát nekem édes mindegy kövesélet vártam. Legyen a csiszár az, miért ellenék párni? Jába is várnék, mit észre, de jákra. Ilyen boldogságot, nincs vagyonom pénzem, de az életemet szépen bellen élem. Nem addig van hozzám. Zsuska, te kis okos. Azt hiszed, hogy gazdád, őszívű és gonosz. Régen megfogadta, hogyha bárki megkér, olyan hozomány kapsz, mint a lányom lennél. Nos, legyadnám már végre erre a nagy értségre. Arra, hogy a párják kicsi meglelé végre. Megkövetek mindenkit szépen. Ígyunk végre, barátaim. Éljen! Éjjel! Érdemes közönség, véget ért a játék. Nekünk tapsuk részen a legszebb ajándék. Ha jól szórakoztunk, nekünk több sem kell, hisz a kacagástól jobbá lesz az ember. Szája kürtőjén át elfüstöl a mérge, szívébe szások napsugaras béke.
Ezt a napsugárnyi békét szívvel kérem, vigyék haza tőlünk! Vásárfiaképpen!